Érdeklődnék, hogy lehet ma még menni hozzá esetleg? Igen, mit szeretnél pontosan, vagy mondjam, hogy milyen lehetőségek vannak? Meghallgatnálak. Jó. Mondom. Bocsánat. Semmi baj. Egy fontos kérdésem lenne, dohányzol? Elektromos cigit szívok. Jó, mert voltam a múltkor egy ilyen láncbagós sajnál, aztán olyan furán kölgött. Mindegy, hallgatlak. Nem, félrenyeltem, azért költem. Jó, semmi baj. Nem, tehát mondom, jó. 1 óra az 30 000, a szex és a francia van gumival, fél óra 15 000, ugyanezzel a konstrukcióval. Vannak extraim, ami ugye gumival vagy gumi nélküli francia mély torok szájba élvezéssel, lenyeléssel. Van olyan lehetőség, hogy gumi nélkül vagy gumival, popsival. Egy gyors kérdés, ne ragudj, nem akarok belevágni, csak megakadt a fülem az egyik dolgon, hogy lenyeléssel, de a gumit azt nem nyered le, ugye? Vagy gumi nélkül mondtad a franciát? Gumi nélkül? Ja, bocsi, akkor félreértettem. Na, tehát van olyan lehetőség, hogy popószex gumival vagy gumi nélkül, popóba élvezéssel, illetve van még olyan, hogy végigvédjük a szexet gumi nélkül, annyi a kérés, hogy mielőtt elmennél, azelőtt nem lehet punciba élvezni, ahelyett ugye lehet lábfejre, combra, hasra, merre, szájba, fenékre, fenékbe. Ez ugye full szervizbe tartozik, a full extrába, ez 60 000 egy órába 2-ször élvezéssel, de lehet a 30-hoz is pluszolni bármelyik extrát, amelyik neked szimpatikus, kényelmes, illetve 15 000-eshez fél órához. Hát engem a nagyobb csomag érdekelne. A 60-as? A 60-as. Abban minden benne van, viszont annyi még nagyon fontos, hogy, hogy popóból punciba és szájba nem lehet visszamenni. Ja, értem. Nem higiénikus, neked sem és nekem sem. Persze, egyértelmű, ez tiszta sor, egyértelmű. Valamit még kérdezni akartam, csak hogy hallgattalak, itt teleállt a szavam, megmondom a frankót, hogy ilyen bevállalós hölgyel még én nem beszéltem. Mindenki ragaszkodik itt a gumihoz, mit tudom én, tehát hogy... Ja, hogy azt mondanám neked, hogy 14 évesen volt nekem egy feltöltésem alul, hogy az probléma. Nem probléma. Annyi a kérésem, hogyha a popószexet is szeretnéd, akkor normál kereteken belül, ami ugye azt jelenti, hogy ugye én nyalásra vagyok fétises, tehát én arra izgulok és spriccelek is, hogy előtte kellőképpen meg kell izgítani, illetve sikosítóval. Értem. Jó, hát nem fog neked hazudni, mert oda megyek, úgyis meglátod, hát akkora, mint egy fontás üveg. Tehát, hogy azért nem kis szerszámról beszélünk, szerintem a popót azt nem is fogod vállalni. Jó, figyelj, igazából érdekel a dolog, mert megmondom a frankót, hogy nagyon korrekt a hirdetés, meg ugye, ahogy elmondtad, hogy 60-ban mi tartozik bele, hogy akkor én ezt szeretném igénybe venni, ezt a nagy szervizt. Jó, hát van rá lehetőség. Jó. És mitől spriccelsz, mit mondtál? Nyalás, de ahhoz te is kell lesz, meg én is, hogy kellőképpen felizgíts, beizgulja, hogy az siker legyen mind a kettőnk számára. Nyilván, csak gondolom, hogy azért, mivel ilyen kis bevállalós, hogy sok látogatód van, aztán nem szeretném senkinek a nedvét kinyalni, tehát hogy azt inkább kiadnám, hogyha nem haragszol. Tehát, hogy a teljes szervizből húzzuk már le a nyalást. Figyelj, kérheted azt is, de nem feltétlen van benne. Nem akarok megsérteni, tudod, csak gondolom, hogy járnak az páran, aztán elhiszem biztos, hogy higiénikus vagy, tehát kimosod magad, mit tudom én, de most ha véletlenül ott marad, én meg kinyalom, most utána ott csókolózunk, érted? Figyelj, én szoktam mondani, hogy a nyalás az igény szerint. Aki akarja, csinálja, aki nem, az nem csinálja. Csókolózni ezt lehet, ugye? Persze, szimpátia. Mert megmondom neked az őszintét, hogy nekem nagyon nagy fétisem a csókolózás. Jó, hát figyelj, ha szeretnél és szimpatikusak vagyunk egymásnak, akár mehet a csókolózás is. Még egy kérdésem lenne, hogy hozzád vagy hozzám? Hozzám én nem megyek ezt. Jó. És az nem tudom, hogy zavar-e téged, hogy én nagyon hangos vagyok. Hát azért annyira hangos ne legyél, mert szomszédok vannak, idősebb szomszédok, meg gyerekek. Ó, baszki, akkor nem tudnál te jönni, mert én elég vonyítós vagyok. Nem, sajnos ne haragudj. A csúnya beszéd az mennyire megengedett? Normál kereteken belül lehet csúnyán beszélni. Én nem szoktam csúnyán beszélni, de ha kéred, akkor beszélhetünk egymással. Hát mert engem az izgít fel igazából, hogyha nagyon csúnyán beszélnek, vagy nem nagyon szeretem. Meg illetve szoktam köpködni is, hogy az baj-e. Mit csinálni? Hát köpködni.
Hát ezt ne haragudj. Jó, nyilván nem a lakásodba, téged. Hát engem sem. Ja, hogy az már nem jó. Nem, tehát ez nálam... Na mindegy, csak ezeket beszéljük meg előre, mert érted, oda megyek, leköplek most, akkor meg, na, érted? Ezeket meg kell beszélni előre, mert sok félreértés volt már, megmondom az őszintét, én egy üzletember vagyok, sokat járok külföldre, nem nagyon van időm csajozni, aztán mikor hazajövök, akkor telefonálok, mert ugye ez a legegyszerűbb megoldás. És akkor a múltkor képzeld el, Jól van. Figyelj, Penny, majd hívjál föl, mikor nem vagy élő live-ban, és akkor beszélünk. Mit szólsz hozzá? Jó? Egyébként tudtam, hogy te vagy a Penny, mert megismertem a hangodat, de mondom, hívjál föl, mikor rájössz, jó? Amikor nem élő live-ban vagy, és ki tudod magadnak verni ezt a cselfaszot, egy csúnya kopasz geci, hogy halljál meg fekete rákba anyáddal. Hát ez most mit mondjak? hogy ma már nem telefonálnék. Fú, de ég a pofám, geci.